November 27. Azt tanácsolom néked, vigy tőlem tűzben megpróbált aranyat, hogy gazdaggá légy. És fehér ruhákat, hogy öltözeted legyen, és ne láttassék ki a te mezítelenséged rúdsága. És szemgyógyító írral kenn meg a szemeidet, hogy láss. A mennyei szövőszéken szőtt palást egyetlen szálát sem szőtték emberi elgondolás szerint. Krisztus emberi testben tökéletes jellemet alakított ki, és ezt a jellemet felkínálja nekünk. Mint megfertőztetett ruha minden mi igazságaink. Mindazt, amire önmagunktól vagyunk képesek, beszennyezi a bűn. Isten fia azonban azért jelent meg, hogy a mi bűneinket elvegye, és ő benne nincsen bűn. Mi a bűn? Törvénytelenség. Krisztus azonban engedelmeskedett a törvény minden egyes követelményének. Ezt mondta önmagáról, hogy teljesítsem a te akaratodat, ezt kedvelem, én Istenem. A te törvényed keblem közepette van. Amikor a földön járt, ezt mondta tanítványainak. Én megtartottam az én atyámnak parancsolatait. Tökéletes engedelmessége által Krisztus lehetővé tette minden embernek, hogy engedelmeskedjen Isten parancsolatainak. Ha alárendeljük magunkat Krisztusnak, szívünk egyesül az ő szívével. Akaratunk beleolvad az ő akaratába. Lelkünk egyé lesz az ő lelkével. Gondolatainkat foglyul ejti, és az ő életét éljük. Ez történik, ha Krisztus felöltöztetett az igazságába. Ezután, ha az Úr reánk tekint, nem fügefa levél öltözetünket, mezítelenségünket látja, sem bűntől eltorzult vonásainkat, hanem a maga igaz voltának palástját, amely a Jáhvé törvénye iránti tökéletes engedelmesség. Elengé vált Krisztus példázatai a Mennyegzői Ruha című fejezetből.